Szevasztok, üdvözlök mindenkit! Május 1 alkalmával úgy gondoltam, kijövök egyet tekerni. Nagyon jó az idő, szeretem az aktív pihenést. Konkrétan a Szelevényi gáton futó kerékpárúton jöttem el. Most kicsit túl is szaladtam az aszfaltos részen, ami körülbelül egy olyan 14 km Kunszentmártontól. Ez nagyon jó kis út, nagyon jól járható. Ez a további szakasz, ami Csongrádig vezet, egy picit már zötyögősebb. Ugye vagy föld út van, vagy pedig kicsit ilyen murvás, kavicsos. Egyébként ilyenkor járható, nyilván rosszabb időben nem annyira. Egyébként ez a szakasz, ha lenne burkolva, ugyanúgy megkapna az aszfalt burkolatot, mint a szelevényi rész, akkor össze lenne kötve Csongrád és Kunszentmárton egy nagyszerű túraútvonallal. Ez már valóban túraútvonal, hiszen oda-vissza ez már kb. 60 km. Legutóbb a Körösgáti futás szervező csapatával ezt a távot tudtam teljesíteni. Egyébként tavaly is voltam így Csongrádon lenn. Nagyszerű élmény. Mit kell még erről elmondani, hiszen egy nemzeti parkban vagyunk. Ha jól tudom, a fekete gólyák is itt nagy számban még talán fészkelnek, nem sok helyen van az országban egyébként. Lehetne erről egy kis prospektust készíteni, a megállóhelyekről, pihenőhelyekről, látnivalókról. Úgyhogy ebben lenne egy lehetőség, és Csongrádon nem csak a köröstorok, hanem akár az óváros rész is érdekes lehet, hiszen nagyon szép régi épületei vannak, egyébként a hungarikumok között szerepel, tehát azért alapvetően lenne mit összekötni. Plusz még egy érdekesség, hogy mind a Körös folyón, mind a Tiszán átkelünk ennek a túrának a teljesítésekor. Én szerintem ez is egy jó hívószó, egy érdekesség. Azt látjuk, hogy az országban több helyen épül turizmus kerékpárutakra, túraútvonalakra. Ebben lehetne gondolkozni, nem tudom, hogy hol lehet egy ilyen dologért lobbizni. Bejárható Magyarország talán, de most tényleg nem akarok tippelgetni. Érdemes lenne utána járni, és megnézni a lehetőségeket. Gondolkodjunk pozitívan, mindenkinek további nagyszerű május 1-ét kívánok!